Hát itt még... Scheisse. Hallod, mint egy marhának beszélnék, hát olyan vagy. Menjél már fel. Sziasztok! Itt vagyunk a Hulland telephelyén, ismételten Kovács Tibivel, Juniorral. Sziasztok! És mennünk kell Kazaksztánba. Mi lesz a mai árunk? 33 darab vemmes üsző. Ezeket egyébként nem vágni fogják. Ja, nem. Tehát ez nem vágó. Ugye megkérdeztétek páran, hogy miért dögös a dögös, és ugye páran azt hittétek, hogy az azt jelenti, hogy mindig vágni viszik, nem, mert hogy ez haszonállat. Igen. Ugye a teje miatt fogják majd ezeket az állatokat tartani. Be kell viszont almolnunk előtte. Milyen alom az, amit fogunk most használni? Hát most a lengyel pihentetőig szalma pellettel fogjuk vinni. Ott a pihentető meg majd ezt kialmoljuk, és utána szalmával fogjuk onnantól kezdve tovább vinni az állatokat. És akkor azt neked kell most felvenni. Igen. Úgyhogy akkor menjünk, vegyük fel a szalma pelletet. Meg volt az alom felvétele, most akkor el kell mennünk mérlegelni. Igen, de mérünk egy üres súlyt. Hát ez csak pusztán, csak most nekünk kell, ez egy darabra veszik az állatokat, úgyhogy most teljesen mindegy, hogy mennyi lesz a súly, ezt el kell vigyük. Úgyhogy, de én már most megsatszolom, hogy ez biztos, hogy 40 tonna fölött leszünk, úgyhogy útvonalengedély megkérése, úgyhogy ma lehet is menni majd tovább. Segítségünk lesz most hátul, vagy nem kapunk segítséget, magunknak kell megrakodni? Hát az éjjeli őrök jönnek, akkor segítenek, ha nem, akkor nem, de megoldjuk egyedül is, illetve ketten. Oké, akkor menjünk, rakodjunk meg. A rakodás, mint láthattátok, hát 40 egész, mennyi volt a súly? 41-320. 41-320 volt a súlyunk. Mi az útvonalunkban, ugye, hogy Tornyos Németi felé megyünk, most sokat fogunk bundeszezni. Hát Tornyos Németi, szlovák, lengyel, belarusz, orosz, és ott a végén majd a Kazaksztán. És most az a szívás az egészben, hogy nincsen útdíjfizető kütyüje, úgyhogy mindegyiket meg kell vegyük. Igen. Úgyhogy ez egy kisebb nehézség lesz. Úgyhogy akkor nézzük meg térképen, hogy is néz ki ez az útvonal. Nem olyan egyszerű itt a papírmunka, mert hogy nekünk engedélyekre van szükségünk, illetve ugye vízumra, ami nekem is már az útlevelemben benne van, hiszen én is az útlevelemet leadtam itt már jóval előtt a Hullandnak, és itt van benne belorusz vízum, kazak vízum, orosz vízum, de viszont milyen papírok kellenek még, röviden. Hát azt már szólt itt az exportosztály, hogy nem sokára kész lesznek a papírok, úgyhogy az még jelen pillanatban nincsen nálunk, de ugyanúgy lesz CMR-ünk, TIR-karnettünk, Tracyszünk, az a Európai Uniós doktorpapír, lesz a kazak doktorpapír, fuvarszámla, más egyéb nagyon nincsen. Van egy route plan. Igen, a routeplan, az az útvonalterv, meg viszont minden országnak, ami az unión kívül van, azoknak a tranzit útvonal engedélyei. Mosás nem lesz most igaz, mert ugye megyünk, almolunk, almot hát, cserélünk. hogyha most a lerakóig? Aha, így van. A lerakóig nem kell. Nem, ott csak kicseréljük az almot, és felfrissítjük, új szalma, és már megyünk is tovább. Majd talán a lerakón esetleg, attól függ, hogy lesz a lerakó, úgyhogy meglássuk. Oké, tankolás. Kell most tele tankolunk, vagy nem tankolunk tele? Oroszországba tankolunk, igaz? Ja nem, most a súly miatt annyit tankolunk, hogy épp hogy elérjük a belarusz első kutat. Aha, én akkor Belarussziába. Ugyanúgy a múltkor tankoltunk. Igen. Oké. Na srácok, szerintem akkor vágjunk bele. Nem lesz rövid
videóanyag, lesz benne igen sok változatos új részlet, lesznek külön majd beszélgetős videók is, akkor szerintem menjünk fel a elsőnek a lengyel pihentetőre. Reggel fél hét van, megérkeztünk Tornyos-Németire, a magyar-szlovák határa, és Junior előre ment, ott a kék konténerben megveszi, vagy kiváltja a szlovák útdíj fizetőt, ezt a mítót, és utána akkor robogunk tovább, kártyát cserélünk, és innentől én vezetek. Van még egyébként vissza körülbelül 550 kilométerünk, sőt egész pontosan mondom nektek, 554 kilométer még a lengyel pihentető, hát itt a határ pedig, mint látjátok, 2 toj-toj WC-t, ha bármi problémád van, akkor itt tudod megoldani. Egyébként pedig ennyi a határ. Június 21-e van, kérlek szépen 3:46 és megérkeztünk az első pihentetőre. Itt már voltatok velünk, egész pontosan a belorusz határ előtt vagyunk, és itt fogunk állni 24 órát. Junior már lehajtotta az állatokat. Ugye itt, ahogy megérkeztünk, azonnal rámpára is álltunk, bár mint láthatjátok, senki nincsen rajtunk kívül, viszont aki lemaradt volna az előző részből, akkor megmutatnám, hogy milyen pihentető vár itt ránk. Tehát ugye 24 órát kell pihentetni az állatokat, és addig nekünk egy ilyen pihenőhelység van kialakítva, ahol is le tudunk ülni. Aki szeretne, tud tévézni, hát feltételezem helyi adókat lehet rajta nézni. Mosógép, tudunk főzni, mosogatni, van egy számítógép, ugye emlékeztek, Csabiékkal itt főzőcskéztünk. Ide bejövünk. Itt van egy ilyen zuhanyzó, célnak megfelelő. Így, itt tudunk majd mosakodni. És van 2 WC-nk. Most pedig kimegyünk a boltba. Nem messze van, nagyjából szerintem 3 km vagy 2 km, annyi séta bőven ránk fér. Eléggé elfáradtam, teszem hozzám. Tudjátok, ez amikor reggel elindulsz valamikor, vagy felébredsz, jobban mondva 7 órakor, ugye tegnap reggel 7 órakor, egész nap még molyoltam a kertben, majd este elmentem a hullantelephelyen, megpakoltunk, jöttünk egész éjszaka, egyébként 3 vezetésben értünk ide, természetesen szabályosan, tehát 3-4,5 órás vezetésre volt szükségünk, 800 km, de ennyit bundeszezni, én szeretek bundeszezni, de ez azért egy kicsit sok volt. Nem mondom szép a táj, de végig útfelbontások, alig lehet haladni, zögykölődni. Na és mielőtt kimennénk a boltba, szeretném megköszönni a Speedzone-os srácoknak
a tippet, az ajánlást, hiszen ők is ugyanezt a hangfelszerelést használják. Ugye a Zoom H6-os már korábban megvolt, viszont most hozzájött még Sennheiser AVX ME2 hangfelvevő, mikrofon. Nagyon elégedett vagyok vele, és remélem most már azért is elégedettek vagytok, jobb lett a hangminőség, bár Junior még sokat nem szerepelt ebben a mai videóban, de majd azért őt is meg fogjuk szólaltatni. Na, menjünk ki a boltba! Este 8 óra van, és úgy döntöttem, hogy valami kaját összeütök, Junior eléggé fáradt. Ő nem tudja még, hogy eszik-e. Hát nézzétek, el akartunk menni étterembe, ami itt van kint az utca végén zárva van, ami benn van a városban, az megint, vagy faluban, az megint zárva van, úgyhogy holnap fogjuk becélozni. Én vettem most egy ilyen kapusnyák levest. Napját nem tudom, utoljára talán a rizsfőzős videóban ettem konzervét, tehát nem szoktam tényleg enni. Úgyhogy ezt az egy kis edénykét hoztam magammal, ebből ezt megmelegítem, megkajálom, és utána szerintem mehetünk alukálni. 8 óra van. Hát ez is úgy érzem, hogy nem elég kolbászos. Délután 2 óra van, itt vagyunk még a pihentetőn, és közben van egy kis, van egy kis probléma, méghozzá is ott a háttérben láthatjátok, ott áll már egy hullandos mikrobusz. Első körben hozta ezeket a molinókat, ugyanis a pihentetőkről mint ez is, majd fogok csinálni külön videót, ez kell egyébként magának a hullannak is. De képzeljétek el, most az a legnagyobb probléma, lehet, hogy itt fogunk ragadni, ugyanis az a helyzet, hogy a kazakh megrendelő nem fizette még ki az állatokat, és itt több mint 50 000 euróról beszélünk az állatok tekintetében, és ha nem fizetnek, akkor nem tudom, akkor vagy bevállalja Hullant, hogy leviszi így az állatokat, és utólag szerintem ezt nem fogja bevállalni, vagy itt a vége a mutatványnak. Most az a helyzet, jelenleg ott tartunk, ma hívtak, hogy telefonáljunk 5 órakor, most délután ugye 2 óra van, és elképzelhető, hogy maradunk még egy napot. Érkeztünk ide az étterembe, és 0%-os piát iszunk, jobban mondva sört, vagy ez varka sör. Ugye itt a 360-as kamerával veszem, egyébként ezt kérdeztétek, hogy milyen kamera, ez egy Insta360 One Air kamera, és akkor a kajánk az végül, az ételünk az végül is mi lesz egyébként, nem tudjuk, valami levest teszünk, salátával, krumplipürével, és mint láthatjátok, maszk nélkül be lehet ülni, nincs is kitéve a bolt, szerintem tényleg a boltba se kellett, legalábbis nem. Hát rajtunk volt, aha, de nem. Ja, és egyébként Misi csatlakozott hozzánk, ő mikrobusszal hozta nekünk a molinókat, és akkor te innen hova mész tovább? Mész fel? Litvánba, a sofőrök ér fel. Igen. Jó, tehát megy fel gépkocsi vezetőké, a sofőrök ér fel Litvánba, úgyhogy mindjárt jön az étek, megkajálunk, és akkor ez 4-ig van nyitva ez a kajáda, és akkor 5 órakor derül ki, hogy megyünk tovább, avagy mi lesz. A következő lenne a levesünk, ez egy Zupa Dinia nevezetű leves, a második pedig rántott hús, egy kis burgonya kaporral, szintén és egy friss salátával. Hát azt azért nem készítem most el, úgyhogy megkajálunk, megisszuk a sört és megyünk vissza a telepre. Sajnos rossz hírek érkeztek a Hullantól, félelmünk beigazolódott, úgyhogy 5 órakor jelentkeztek, hogy holnap valamikor késő délután vagy este lesz válasz, hogy mehetünk tovább, vagy mi a folytatás, úgyhogy elképzelhető, hogy itt véget is ér a fuvar, vagy döntenek valahogy, esetleg megérkezik a pénz. Kicsit szkeptikus vagyok ez ügyben, na de hát ez van, úgyhogy bőnyálas
Szerencsére annyi, hogy magunkban vagyunk, tehát nincsenek itt lengyelek, nem dáridóznak. Sok mindent nem tudsz csinálni, tehát egy napig itt el vagy, elfőzőcskézel, én már videókat vágok, rendszerezem a videókat. Harmadik nap reggelén vagyunk, és szerencsére megjött az engedély, úgyhogy mehetünk tovább. Viszont a nagy meleg miatt csak éjszaka, vagy hát késő délután indulhatunk el. Junior épp a párjával beszélt telefonon. Merült fel olyan kérdés közben így a nézőkben, hogy hol alszunk ilyenkor. Természetesen ugye a kamionban, én vagyok az alsóágyas, Junior pedig felül alszik. Egyébként ez így is volt, ha bárkivel voltam eddig 4 kézben, én voltam az alsóágyas. Manapság azért a felső ágyak általában szélesebbek, úgyhogy még azon talán jobb is aludni. Na most viszont nekem itt nem áll meg a dolog, tehát nem ülök itt a kamionban és nézek ki a fejemből. Én már itt reggel elkezdtem dolgozni, most épp az egyik gabonás cégnek csinálok saját betanító videókat, illetve tudjátok, amikor beérkezel egy céghez, és ott látsz egy ilyen sofőröknek ilyen információs videót, például az is van benne, tehát egyszer a cégnek, egyszer pedig annak a cégnek, akinek bedolgoznak, is készítek egy ilyen videót, tehát nekem lényegében 2 vagy mondhatni már 3 munkahelyem van. Innen elkezded odahúzni, onnan meg a középsőt innen odahúzni, mert ott az ajtó. Itt kezdjem középen, vagy? Ahogy jó, csak az a lényeg, hogy abba felébe húzom át mindig. Aha. Jó. Na kezdjünk bele akkor a bálázásba, amit először is fel kell gurítanunk. Elmondom nektek, hogy rohadtul dögmeleg van, és még szerintem nincsen 30 fok. Fú, forraz van. Jó. Behoztuk, és én viszont felveszem a maszkot, mert ez már nagyon porol. Nem nehéz egyébként gurítani. Úgyhogy idáig fel egy emberes. Nekem ez az FFP2-es maszkom van. Itt egyébként, mint láttátok az éttermekben, nem kérték. Nem nagyon használja itt, ahogy látom, senki bár ki volt téve, de ettől függetlenül nem nagyon használják, úgyhogy ezt most beljebb visszük. Hát, fogyókúrának tudom mindenkinek ajánlani, aki szeretne fogyni, mert olvadnak lefelé a kilók. Molinókat betettük belülre, és akkor a színpadot felemeljük. Áttettük egyébként a fakkosító ajtókat is, hogy az egyébként a 2 szint között, színpad közé szokott lenni, vagy 2 szint között szokott lenni. Viszont így ugye lejjebb tudjuk engedni majd a tetőt, hogy ne legyünk annyira magasak. Meglátjuk, hogy fejlődtem-e valamit az előző etaphoz képest. Nem valószínű, mert azóta sem nagyon villáztam. Ugye elől 1 szinten visszük a jószágokat, hátul viszont 2. És akkor mit csináljak? Semmit? Az a legjobb, azt szeretem a legjobb, akkor semmit.
Aha. Na nézzük. A kihamulás az eléggé fárasztó volt, főleg azért, mert eléggé meleg volt ma. Most már elkezdett esni az eső, úgyhogy de jó, amikor elindulunk, hallod, akkora lehűl egy picit a levegő, közben Junior beadja a kezdőországot, illetve átnéztük a papírokat. Viszont mi az útra már előkészültünk, szerettünk volna készíteni egy nagyon jó marhapörköltet a rizsfőzőben, marhahús sajnos nem találtunk, bár van nálunk bőven, persze ez csak vicc volt, mert ezeket a marhákat nem levágni visszük, de erről majd később, úgyhogy sertéshúsból készítettem el a pörköltet, amit valamikor majd szerintem a holnapi nap folyamán fogunk betenni a minikuktába. Most pedig, hogy megkaptuk az összes papírokat és indulásra készen vagyunk, akkor elmegyünk a határa, ami nagyjából másfél óra hossza. Jó, megállunk még előtt a szexshopos parkolóban. Igen. Az emlékeztek, az előző részben is benne volt olyan műfütykösöket, meg nem tudom miket árulnak, erről is lesz egy nektek rövid felvétel, mert képzétek, ebből a kamionban nincsen levegőpisztoly, és egy hét alatt olyan szinten le tudod lakni, olyan szinten poros, hogy azt azért, mint a sivatagban nem kellene bevállalni, meg ketten főleg itt eléggé tudjuk ott kavarni a port, kibeszállunk, jönnek be a legyek, erre már ugye megvettük a légyírtót, úgyhogy megyünk, veszünk egy levegőpisztolyt, majd elmegyünk a határra, sor, kiderül, hogy mennyi lesz, természetesen az mellett elmehetünk, és a határon reményeim szerint ismét megállnánk enni valamit, mert hát én most speciál mondjuk egy joghurtot ettem, kolbásszal, paranyica sajttal, ettünk egy jégkrémet, illetve alkoholmentes sört ittunk, úgyhogy lényegében szerintem startolhatunk, és csak jövünk vissza nektek a látnivalóktól. Megérkeztünk a szexshopos parkolóba, és azért szexshopos egyébként, akkor itt van mellettünk a szexshop, viszont mi benézünk ebbe a kamionos boltba, ide ledobtuk a szekeret, és akkor veszünk pisztolyt.
Jöttünk a határa, itt a lengyel határon, hogy eljöttünk a sor mellett, és nagyjából 5 perc alatt végeztünk, és útlevelet kellett odaadni, megkérdezték, hogy mi a rakományunk, illetve, hogy milyen tahográfkártyával van szerelve a kamion, ugyanis fel szeretnék mérni itt az állományt, hogy mennyi korongos mászkál még ide be, és itt egy igen szép Volvo. És akkor mi most előre jövünk az a dokihoz, ugye? A dokihoz. Igen, ott arra elnézel, ott áll már 2 belarusz. Aha. Meg a silások. Ja, a kódáló mellé. Igen. Aha, jó. Ez mennyi idő lesz körülbelül ez a mutatvány? Legrosszabb esetben is szerintem egy max. Egy jó. Hát meg még eszünk is, másfél óra legyen másfél óra. Egy másfél óra. Ja, mert itt tettünk a múltkor, vagy a bedorusz oldalon? Bedorusz oldalon, ah, jó. Na, leadtuk a dokinak a papírokat, és akkor most el kell jönnünk regisztrálni, illetve leadjuk a lengyel útdíjfizető kütyüt. Megkérdeztük, hogy elmehetünk-e utána enni, de mondta, hogy nem, előbb jöjjünk vissza, regisztráljunk, jöjjünk vissza, és már utána megyünk itt el most egyelőre lengyel oldalon kajálni. Meglátjuk, hogy a belorusz oldalon tudunk-e valamit csámcsogni. Meg volt a regisztrálás, most mehetünk viszont a mérlegre. Ilyen hivatalos helyeken csak óvatosan bánnak a kamerával, úgyhogy fotókat fogtok látni, ez így volt az előző részben is. Mert már tanultam ebből a hibából, ugyanis hogyha kiszúrják nálad a kamerát és valakinek ez nem tetszik, akkor elkérik a memóriakártyát, jegyzőkönyvet írnak, személyigazolvány, szóval csak egy nyug az egész, jó? Amit lehet így úgyis megmutatunk nektek. Úgyhogy akkor lássuk a mérlegelést, illetve hogy elfogadják súlyt, ugyanis 40.500 kg a szerelvény. Hát és akkor meglátjuk, hogy ezért megbüntetnek-e minket, avagy nem. Banka, kérlek szépen, fél 10 van, nem is emlékszek, hogy mikor jöttünk meg, befizettük a bírságot. Mennyi volt? 1450 euró, tehát 300 kilóval voltunk többek. Csoporttengely, igen. Tehát egyébként ez a cég fizeti természetesen, csak hát az időt, mennyi időt elcsinálják. Eddig még csak ezt intézték. Tengelyeztek, magasságot, hosszúságot, minden szart mértek. Most pedig eljövünk és kajálunk valamit. Van itt ilyen kajáda, és itt ki tudjuk választani, hogy mit szeretnénk enni. És akkor valami levest fogunk enni már hova? Én csak azt teszek, te azt teszem, amit... Leves? Milyen leves látszott? Hát ezt nem látom, itt van. Zuppa. Cigánka, ezt mondtam neked. Ez a másik meg a... Szóljánka? Ugye csülök van. Akkor Junior eszik egy ilyen, hát cigánka leves, én nem tudom, cigányleves, vagy nem tudom tényleg. Hát mondjátok meg ti, hogy az milyen leves. Én viszont ezt a szójánkát eszem, méghozzá is egy ilyen rántott hússal, illetve valamilyen káposztasalátával. Ez valami olivobogyós leves. Ja, a kulcsot néznéd egyébként a nyakamban, tehát teljesen trendi vagyok, mert itt vagyunk most már keleti határon, ez trendi. Kinyomod a pocakodat, és beakasztod a kulcsot. Juniornak a kajája, az így néz ki, egy ilyen leves, kenyérrel, illetve simán a saláta. Hát ide most a 360-as kamera lett volna jó, de hát ez van. No, ezt is megkóstolom. Jó étvágyat. Jó étvágyat. Egy ilyen savanyú káposztaleves szerűség, úgyhogy mi megkajálunk. És akkor menjünk haza megint csak, és készítsük el ezt a levest, jó? Olivobogyó, szerintem otthon ilyet nem szoktatok enni. Haza is érkeztünk, és kezdjünk bele a szóljánka leves elkészítésének, ami egy orosz, lengyel tájakon ismert nemzeti étel, és eredetileg falusi ételnek is nevezték. Én sertés húskészítményekből fogom ezt elkészíteni, természetesen lehet ezt halból, tehetsz bele akár gombát, szóval rád van bízva egy olyan majdnem, hogy igazi kamionos, ketogén, mindent bele jó, zsíros, egy tál ételről van szó. Csináljunk először is egy húsleves alapot, ehhez én 400 g csontos karajt fogok
oda tenni 3 liter vízben főni, teszek mellé 150 g füstölt tarját. Van itt nekünk még debreceni párosból, illetve füstliből és lecsókolbászból 150-150 g. Ezzel majd bezöldségeljük a levest, egy kis hagyma, sárgarépa, zeller, petrezselyem, illetve fokhagyma. Van itt nekünk 50 g-nyi, vagy 20 g-nyi libazsír, 100 g nagyon vékonyra, nagyon apróra szeletelt ecetes uborka, 70 g olivabogyó, megint csak szépen felszeletelve, karikázva, fekete, illetve zöld, 2 fej vöröshagyma és sűrített paradicsom. Fűszerezés nagyon egyszerű lesz, kell bele só, bors, van nekünk itt ilyen szárított, adalékanyagmentes, tehát nem sózott zöldségkeverék, ezt fogunk hozzátenni, úgyhogy kezdjünk neki, tehát tegyük fel először is, csináljuk a húst, amit gyöngyözve oda teszünk főni, jó, 1,5 órán keresztül, kétszer lehabozzuk, a 2 habozás után jöhet bele a zöldség. Amint elkészült az alaplevünk, természetesen én ezt átszűrtem, és nézzétek, a húsit ugyancsak felkockáztam, legközelebb többet teszek ebből a füstölt tarjából, nagyon adja. Na most akkor fogjuk a zsírt, felhevítjük, ugye itt a főzőfelületet össze lehet kapcsolni, és így tudok használni ilyen nagyobb edényeket. Hagymát egy picit lepirítjuk, és azután hozzáadjuk a paradicsom sűrítményt. Jó picit lepirítottam a hagymát, és ezért nem árt egy picit ránézni a termékekre, ugyanis ezt benéztem. Ebben a fajtában van cukor, úgyhogy ezt kidobjuk, hozzáadott cukor van benne. Ezért ilyen kisüveges 80 g-os sűrített paradicsomot pakolok hozzá, és ezzel jól átdolgozom. Adhatsz hozzá, gondolod, egy kevéset az alapléből, amit természetesen elhagyhatsz, tehát készítheted kockából is, de ha itthon vagyok, én azért nem igazán szeretem használni, és adok hozzá egy merőkanálnyi főzőlevet. Van olyan verzió, ahol adnak hozzá cukrot, mint az előbb ez kiderült, én ezt egyáltalán nem javaslom senkinek, és jöhet hozzá az uborka, amit nagyon figyelj, hogy ne darabokra, hanem tényleg szinte lehelet vékonyra szeletelj fel. Valaki ad hozzá uborkalevet, tehát savanyítja még, és ezt a masszát, ezt az alapot hozzá fogjuk adni a húsleves alapunkhoz. Ezért átforgatjuk, nem kell túlzásba vinni, és szedjük át az alaplébe. Át is pakoltam a sűrítményt a levesbe, elmostam az edényemet, tettem hozzá még egy kis zsírt. Na most, hogyha ketogén diétát tartasz, ahogy én, akkor ezzel egyáltalán nincsen semmi probléma, viszont én azt javaslom neked, akkor a karaj helyett inkább tarját használjál. Ezeket most mindet szépen ide belehelyezzük. Nagyon zsír nem is kellene alá, hiszen ezek aztán rettentően zsírosak. Ne ijedjél meg tőle, ez egy olyan igazi kamionos, ugye? Ez egy olyan igazi kamionos eledel. Be van gyújtva itt a levesünk alá is. Ezt egy picit átforgatjuk, nem kell túlzásba esni, 5 percig pirítgatom, és utána adjuk hozzá a leveshez. Jó, tehát egy 5 perc pirítás után ezt el is zárhatjuk, és szedjük szépen át a húsit. Majd, ahogy ezzel is meg vagyunk, adjuk hozzá az olivabogyót, ne ijedjél meg tőle. Nagyon jó passzol hozzá. Cukor egyáltalán nem hiányzik szerintem ebbe a levesbe. Nem lesz nagyon savanyú. Szedhetsz bele még több uborkát, olivabogyót is, és mivel múltkor nem kaprosan csináltam, és én hiányoltam valahogy belőle, ezért most teszek hozzá egy kevés kaprot, úgyhogy ezzel így a tetejét meghintem jó bőségesen, és tejfölddel fogjuk ezt kínálni. Ehhez második szerintem már nem kell. Én azt mondom neked, egy jó ropogós kenyérrel, amit én most biztos nem fogok enni, a szénhidrát tartalma miatt feltétlenül próbáljátok ki. Hajnali 3 óra van, és most végeztünk a határátkeléssel, úgyhogy valamikor ugye 6 órakor érkeztünk meg. Ez durva, hogy csak hajnal 2. De itt az én órám szerint már 3 van. De akkor is 2 van. Jó, akkor maradjunk abban, igen, tehát akkor hogy hajnal 2, mert nekem átváltott az órám most már, ugye itt 1 órával előrébb vannak. Akkor maradjunk abban, hogy mi időnk szerint hajnal 2, egyébként hajnal 3. De ugye
a megérkezést a másik óra szerint számoljuk, tehát akkor hajnal 2-kor sikerült így átjönnünk. Úgyhogy itt vagyunk Fehér Oroszországban, az Belorussziában, és mehetünk Minszk felé, ugye Minszk a főváros. A breszti határállomást elhagyva az M1-es autópályán kell mennünk Minszk, azaz a főváros felé, amit csak távolról érintünk az elkerülő útjának köszönhetően. Az autópályát a Beltól fedélzeti egységével tudjuk fizetni, amit a pár kilométerre lévő kijelölt benzinkúton tudunk kiváltani. Fehér Oroszország, azaz Belorusszia egyharmadát erdő borítja. Szerintem autópályája egyhangú, az Európai Unióból kilépve igen unalmas és nem túl forgalmas. Az ország 2010. július 1-től vámuniót alkot Oroszországgal és Kazaksztánnal. Pénzneme a belorusz rubel, ami a mai árfolyamon számítva 1 rubel 118 forint. Üzemanyagára mai napon 1 liter gázolaj 224 forint, míg 1 liter 95-ös benzinért 233 forintnak megfelelő rubelt kérnek.